meg olyan rossz, nekem 9-től délig vigyáznak a kicsire, mert visszamentem dolgozni. A Misi 1-kor jön, vagy 1-re megy. Ha 1-re megy, akkor neki már 11-kor ebédnek kéne. Én nekem... Szokott. És úgyhogy ő reggel elmegy 5-kor, 5-re, fél 5-kor, és este 8-kor látjuk. De akkor már őt nem látja, mert alszik. Hoztam meg egy kép keresztelőt. Jaj, ezt nektek hoztuk. Jaj, köszönöm. Rózsa. Innen kezdem polgári esküvő. Szerda délután, munka után elrohantunk összefáldosonni. Ahol feketében vagyok, ez a polgári, ahol majd rabban leszek, az a templomi. Az rá egy hétre volt neked. Megértitek egymást, hogy itt érje hátszegmellel, ha? És csak üljél közelebb a babanak. És csak ideje. Hopp, csücs, ne álljál. Csücs, csücs. Úgy. És csak, te matyika is. Hát mit csinálsz? Hol a baba? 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 Hallod, megesültünk már, mert úgy lehet szépen megszeretelni. Melyik? Mi a baj? Hol a baba? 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 Mindenkinek. És közben most úgy mondtam, hogy itt van beadóan. Magként megnézzük, fogok valamilyen. Te nekünk meg a két alsóhangét, meg tényleg, hogy kijött az egyik felső. Nem is ugyanaz, mint ugye? Most kérdezik. Meg amilyen is jó, hogy nincs szállítani, mert az a szíves a dolgok. Utána jött, de már kapítsos járta, ugye? Nem, kihoz járta. Volna járta, csak.